és feltűnik egy T-44-es szovjet harckocsi, amelynek a gyártására 1942-ben már elkészültek, de a német előrenyomulás miatt késett a sorozatgyártás, mert hogy a gyárakat az Ural mögötte szovjet gyalogság pontakozik ki, a német nagyon nehéz visszamennek, oda visszárok. A T-44-es parancsnoka észrejöttik is, hogy elkezdődik a két legendának a párharca. Az egészségügyi személyzet előre gyorsan az első vonalban, hogy elsőségesen a segítségeket elsősegélyben tudja részesíteni, közben a tipis is jön előre, hogy milyen előbb csapást tudjon váltani a T-44-re.